Új bacsi. Húzzuk már fel arra, de nincs jó fény. Húzzuk már fel. Nézzük már, olyan friss, kajak úgy felfrissül a... Kajak úgy felfrissül a miatt a levegőtől. Esik az eső. Még kajak világos van. Szűrődik is be egy kis fény. Ó, azért ez milyen, ez tényleg milyen világos. Milyen világos. Kajak még világos. Bársa. Nem egyszerű. Jó képek csinálta valami? Videókat, mutassuk videókat. Néztem most tovább a telefonon. Nézted a videóimat? Pedig olyan kamerás képek vannak benne.